Most pont a Once Human meg a First Descendant Twitch népszerűsége kapcsán észrevettem azt, hogy az emberek nem igazán tudják megfogni, hogy milyen játékok is ezek. Láttam, hogy próbálják értelmezni az emberek, műfaji kereteket dobni rá, hogy milyen játék, vagy esetleg összehasonlítani más játékokhoz, amire hasonlít, de azt láttam, hogy nagyon sokan nem tudják, hogy az egyes műfajok nevei azok pontosan mit is takarnak és miért. És amikor múltkor a Twitchen elkezdtünk erről beszélni, felmerült, hogy ebből lehet, hogy egy videót is összerakhatnék a legnépszerűbb műfajok, hogy kicsit definiáljuk őket. Úgyhogy ma az Unibet támogatásával következzen egy ilyen játék műfaj határozó videó, ami egész elképzelhető, hogy amúgy csak első része lesz egy sorozatnak, mert hát látom, hogy nem fér bele minden. Lényeg a lényeg, sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! Még mielőtt a konkrétumokról beszélnénk, tisztázunk valamit. Ezek a műfajok, mint a műfajok úgy általában bármilyen alkotói folyamatban nincsenek felírva valami hatalmas nagykönyvbe, amiben van egy egységes, tévedhetetlen és kritizálhatatlan definíció. Többnyire az összes műfaj nevét úgy kaptuk, hogy volt valami forradalmi játék, ami valami teljesen újfajta dolgot mutatott be, és aztán a többi fejlesztő elkezdte ezeket az elemeket átvenni a saját játékába, és lett egy ilyen család egymáshoz hasonló játékokból. Aztán, hogy egyre több és több klónja készült ennek az eredeti játéknak, úgy elkezdtek felbukkanni jellegzetes stílusjegyek, amik igazak voltak ezekre a klónokra, és innentől kezdve, amikre ez igaz volt, azokat ezekbe a kalapokba vettük. Na de, hogy ne csak ilyen elvont fogalmakban beszéljünk, vegyük is az első, és talán mind a mai napig legnépszerűbb műfajt, az FPS-t. Az FPS nevében nagyon egyszerűen benne van a lényeg. First Person Shooter, vagyis belső nézetes, lövöldözős játék, ahol a karakteredet nem látod, csak a kezében lévő fegyvert, és a játék elsődleges célja, hogy lövöldöz. A legelső ilyen belső nézetes játék valószínűleg a Maze War vagy a Spacing volt, de tagadhatatlan, hogy a műfajt igazán népszerűvé tévő címek az id Software asztalairól kerültek ki, nevezetesen először a Wolfenstein 3D 92-ben, utána pedig a Doom 93-ban. A Doom annyira elképesztően mérhetetlenül sikeres és népszerű játék volt, hogy máig ezt a címet tartjuk az FPS-ek igazi atyának, bár nyilván, ismétlem, nem ez volt az első, csak az első igazán népszerű verzió. Innentől kezdve a hasonló játékokat nagyon sokáig szimplán csak Doom klónoknak hívták, és maga az FPS elnevezés csak évekkel később lett elfogadott, amikor a játékos közönség már rájött arra, hogy a Doomot nem utánozzák, hanem egy műfajteremtő, és hát nem lehet minden játékot csak koppintással vádolni. És akkor nyilván itt jegyezzük meg a másik ehhez nagyon hasonló műfajt, csak hogy lefedjük a legfontosabbakat, a TPS-t. A rövidítés itt már a Third Person Shooter-t, vagyis a külső nézetes lövöldét takarja. Ugye szó szerinti fordításban első személy és harmadik személy, vagyis a személyes névmások terén az én vs ő a két kifejezés között a különbség. Az első személyben ugye belehelyezkedsz a karakterbe, a személyen keresztül látod az eseményeket, míg a harmadik személyben kívülről látod, de követed és irányítod, kb. Ez a különbség. Na de akkor álljunk meg egy szóra. Egy olyan játék, mint a God of War, az például TPS? Vagy a Pókember? Vagy az Uncharted? Nos, részben igen, már abból a szempontból, hogy az Uncharted-ben ugye lehet fegyvered, de ezekre a játékokra egy másik gyűjtő kifejezést szokás használni, az akció kalandjáték szót. De miért? Igazából, ha úgy vesszük, a videójátékoknak összességében ez a két nagy kategóriája, az akciójátékok és a kalandjátékok. Hagyományosan az akciójátékokba tartozik bele minden, ahol a hangsúly az akción van, bármilyen meglepő, tehát a játékosnak gyorsan kell reagálni a történésekre, akár legyen szó mondjuk egy platformerről, mint a Mario, akár egy FPS-ről, mint a Doom. Ezzel szemben a kalandjátéknak nem a reflex, nem a reakcióidő a lényege, hanem a felfedezés és a fejtörők megoldása, mint mondjuk az eredeti Legend of Zelda. Na és azokat a játékokat hívjuk akció-kalandjátékoknak, amik vegyítik az akciójáték elemeket a kalandjáték elemekkel, és így nem behatárolhatók. Az, hogy ezek a játékok jellemzően külső nézetesek, az megint csak az, hogy ez lett egy kicsit a műfai sajátosság. Ha végignézel a Sony játékainak felhozatalán, a legnépszerűbb címeik szinte mindebbe a kategóriába esnek. Ugye a már említett God of War, Spider-Man, Uncharted, Last of Us, de visszamehetünk még régebbre, mint Resident Evil, Silent Hill hasonlók. Az akció kalandjáték elnevezés eredetileg egy iszonyú tágernyő volt. Gyakorlatilag azokra használták csak, amik már túl sok akciót tartalmaztak, hogy ne lehessen szimplán kalandjátéknak hívni, vagy túl sok kalandelemet tartalmaztak, hogy ne lehessen akciójátéknak hívni. Aztán szép lassan beállt ez a külső nézetes felfedezős játék, ahol időnként jönnek a szörnyek ellenfelek, és aztán meg kell őket gyilkolásni, vagy lövöldözve, vagy valami fegyvert lóbálva, vagy valami ilyesmi, de aztán meg jön megint egy puzzle rész.
Szóval így felváltójöttek az elemek, és mondom, mára így kikristályosodott, hogy ez a Uncharted féle, vagy Spider-Man féle, vagy God of War féle játékokat hívjuk így. De várjál, Dani! Amúgy ezek nem RPG-k is? Nos, az RPG megint csak egy olyan műfaji meghatározás, aminek vannak bizonyos elemei, amik azzá teszik ami, és itt nem olyan egyszerű a dolog, hogy lefordítjuk a kifejezést. Az RPG ugyanis csak annyit akar, hogy role-playing game, vagyis szerepjáték. Ez gyakorlatilag a videójátékok 100%-át lefedi. Még a Need for Speed is, ha belegondolsz, egy szerepjáték. Egy olyan karakter szerepét veszed föl, aki őrülten vezet a közutakon. De a játékos őrülten vezetsz a közutakon? Ha igen, akkor mindegy. De tehát, hogyha nem, akkor ebben a játékban eljátszod ezt a szerepet. De nyilvánvalóan a Need for Speed nem egy RPG, ugyanígy mondjuk a Call of Duty sem egy RPG, pedig ott is felveszed egy katonának a szerepét. Na, de akkor mi az RPG? Kell hozzá ilyen fantasy meg sárkányok, nem? Nos, nyilván ez sem teljesen igaz, például a Fallout vagy a Cyberpunk is RPG, pedig egy futurisztikus alternatív jövőben játszódnak. Nos, az RPG eredetét még bőven a videójátékok előtt kell keresgélnünk. A 70-es években született meg az a szerepjáték, amire ma a szerepjátékok ősatjaként tekintünk, ami annyira népszerűvé tette a koncepciót, hogy mind a mai napig rámutogatunk, a Dungeons and Dragons. Gary Gygaxék találmánya egy nagyon egyszerű vágyból született. Imádták a mindenféle fantasy meg történelmi regényeket, ahol a hősök nagy útra indulnak és megküzdenek a szörnyekkel, meg drámai helyzetekbe kerülnek, és valahogy ilyesmi improvizációs szerepjátékot akartak játszani. Persze megtehették volna, hogy szimplán csak leülnek és beszélgetnek, de kellett hozzá valami körítés, valami szabályrendszer, valami konkretizálás, ami egységessé teszi a játékot. Ezért átnyúltak a háborús játékokhoz, ugye a wargaminghez, amiről már épp beszéltem nemrég, amikor annak az eredetét kerestük, hogy miért kék és piros a két népszerű szín a stratégiai játékokban. Ezek a háborús játékok még a Habsburg időkből származnak, meg a szabályaik, ahol miniatűr kis egységekkel egy nagy pályán lépdelsz, és dobókockák döntik el, hogy mennyire sikerül támadni, meg védekezni, meg haladni. Ezt a játéktípust fogták Gygaxék, csak kiegészítették olyanokkal, hogy a dobókocka döntheti el azt is, hogy mennyire sikerül mondjuk hazudnod az őrnek, vagy elcsábítani a gonosz boszorkányt, vagy elbújni a sárkány elől. Azért nevezték ezeket role-playing game-nek, mert nyilván egy karakter bőrébe bújsz, felveszed a szerepét, és te találod ki minden részletét a cselekvéseinek. Viszont mivel ez alapvetően egy ilyen kis miniatűr figurákkal, dombókockákkal játszott számalapú játék, ezt a számrendszeres, fejlődéses, pontgyűjtögetős elemeket is az RPG műfaji sajátosságának kezdtük el tekinteni. Nyilván a D&D-zős kockák közül jöttek sokan, akik az első számítógépes játékokat fejlesztették, úgyhogy már az akciójátékok mellett a kalandjátékok legfőbb műfaja az ilyen fantasy szerepjátékoké volt. Tehát, mi akkor az RPG? Az RPG lényege nyilván, hogy egy karakter bőrébe bújj, tehát te irányítsd nem csak a mozgását és a cselekvését, de valahogy az életét is, a döntéseit, például párbeszédeken keresztül. Nem kötelező eleme amúgy, hogy saját karaktert indíts, gondolj csak a Witcherre. De ugyanakkor azokat a játékmechanikákat hívjuk RPG elemeknek, amikor valamilyen számhoz köthető fejlődés érhető el a karakterednél, és te döntheted el, milyen irányba és hogyan fejlődjön. A Need for Speedben tehát nem veszed át 100%-ig az irányítást a karakterettől, csak amíg vezet. Ezen kívül nem fejlődik, nem te fejleszted, nem gyűjt XP, gyűjt XP, de mindig, de az ügyessége egyenlő a te ügyességeddel. A Call of Duty-ban sem fejleszted a karakteredet, és nem is irányítod a lövöldözős részeken kívül. Ez egy akció-lövöldözős FPS, ahol csak az akció részt kapod meg. Ezzel szemben például a Skyrim nyilván egy masszív RPG. Itt minden aspektusán te irányítod a karakterednek, te döntesz minden interakcióban, minden fejlődési irányban. És igen, még egy alapvetően akció kalandjátéknak is lehetnek RPG elemei, sőt, ha úgy vesszük, minden RPG valahol akció kalandjáték is, de ez visszafele nem mindig igaz. Mondom, ami kiemeli őket ebből az, hogyha az RPG elemek túlsúlyban vannak. Hiába van például fejlődés és fejlesztés a God of War-ban, az attól még nyilván nem lesz RPG. Hiába van mondjuk szintlépés a Once Human-ben is, az azért még távol van az RPG-től, hiszen a szintlépésért csak recepteket állokkolhatsz. Ismétlem, a műfaji határok nem szigorúan definiált határok, és lehet, hogy valaki szemében valami már RPG, én most próbálok egy ilyen általános egyetértésre rátérni. Na de, mi az, hogy MMORPG? Biztosan egy RPG-ről van szó, ugye az előbb vázolt módon, de az MMO egy nagyon specifikus kritériumot is hozzátesz.
Massively Multiplayer Online RPG. Oké, online és multiplayer, de mi a tökömet jelent itt a masszív? Nos, igazából semmit. Az egész egy marketing kifejezés volt az Ultima Online megjelenése előtt. Már voltak nagy multiplayer RPG-k, ezeket akkoriban multi-user dungeonnek hívták, az RPG-kben népszerű kazamata helyszín után, az Ultima fejlesztője pedig ezektől a játékoktól akarta megkülönböztetni magát. Mégis, ha bár eredetileg a szónak nem volt igazi jelentése, a masszívot ma már lehet értelmezni és meghatározni, hogy mit jelent. Sokkal inkább megint csak azért, mert az ebben a műfajban érkező játékok definiálták kicsit, hogy mik a visszatérő elemek. Ezek pedig jellemzően azok, hogy a játék nyílt világú kell, hogy legyen, máskülönben hogy lenne masszív, de az is fontos, hogy a játék egyetlen nagy, folyamatos világ legyen, ahol a karakterek belépnek, kilépnek, de a játék világa megy tovább. Akár arról van szó, hogy a játékosok hatással vannak a világra, mondjuk saját házakkal vagy ilyesmikkel, akár pedig arról, hogy a játék világában a játékosoktól függetlenül is folyton történnek dolgok. A lényeg, hogy pusztán multiplayer elemektől még nem lesz MMO egy játék. Az MMO lényege, hogy egy nagy világban sok játékos van jelen folyamatosan. Egy Call of Duty is multiplayer, de összesen mérhető egy WoW szerver játékos számával. Hogy hol a határ, hány főtől lesz MMO egy multiplayer játék, arra mondom, nincs definíció, ez igazából kicsit egy ilyen vitatárgyát képezi. Aztán van egy csomó olyan eleme, például kifejezetten a World of Warcraftnak, amit így behoztak az MMO műfai meghatározása alá, és sokszor már pusztán attól, hogy ezek az elemek felbukkannak egy játékban, már MMO-nak hívjuk őket. Például, amikor mondjuk közös ilyen matchmade insták vannak, mint mondjuk a WoW-ban ugye a dungeonok, vagy mit tudom én, az már úgy MMO-sít egy játékot. Szóval, hogy értitek, mit mondok, hogy volt egy műfai keret, abban érkezett egy játék, mint a WoW fejlesztői kitaláltak dolgokat, és az egyszerűen így beépült az MMO definíciójába. És ha már amúgy az RPG-nél feljöttek a háborús játékok, meg a stratégia, akkor említsük meg, hogy egy időben ez is egy nagyon népszerű műfaj volt, bár mára szinte kihaltá vált. A stratégiai játékok teljességgel átültették a számítógépekre azt, amit a háborús játékokban miniatűrökkel csináltak. Nagy háborúk, nagy csapatmozgások, csak itt nem kellett dobókockákkal dobni, mert ezt a gép a háttérben elvégezte. Két nagy kategóriája volt, az RTS és a TBS, de amúgy ezt a hárombetűs rövidítést szerintem soha senki nem használta még, hanem szimplán csak a nagybetű stratégiai és RTS játékok. A TBS ugyebár a turn-based, vagyis köralapú stratégia, ami ugyanúgy működik, mint régen a miniatűrökkel. Először az egyik játékos jön, van bizonyos mennyiségű cselekvés, amit megtehet egy körben, utána jön a következő, és a dolgok így körökre osztva egymás után történnek. Ez borult fel az RTS, vagyis real-time, valós idejű stratégiai játékok megjelenésével, ahol már nem volt semmi körökre osztva, minden valós időben történt egymással párhuzamosan. De ez annak idején a Dune 2 és a Warcraftnak köszönhetően annyira népszerű lett, hogy a Civilizationen meg néhány egyéb példán kívül szinte el is tűntek a köralapú stratégiák. De ahogy mondtam, igazából szinte minden stratégiai játék eltűnt, vagyis hát nem teljesen, hanem inkább átalakult egy olyan specifikus alműfajává, ami ma már csak nyomokban emlékeztet az RTS gyökereire, ez pedig nyilván nem más, mint a MOBA. Egy elképesztően buta elnevezés amúgy a Multiplayer Online Battle Arena, mert megint csak az elnevezés amúgy rohadtul nem magyarázza el, hogy mi ez a műfaj. Mert mondjuk egy Call of Duty multiplayer az nem ugyanez? Az is multiplayer, az is online, az is battle, és az is aréna. Nem. A MOBA egy nagyon specifikus Warcraft modból született, és a szabályrendszerét is innen örökölte meg, és így a definícióját is, még akkor is, hogyha amúgy a név rövidítés az nem árul el semmit. A Defense of the Ancients mod egy leegyszerűsített verziója volt a Warcraft multiplayer harcoknak. Nem kellett bázisépítéssel, meg egységek megvételével, vagy nyersanyaggyűjtéssel foglalkoznod. Ezek standardizálva voltak. Volt két csapat, mind a kettőnek volt egy ugyanolyan bázisa, központtal, tornyokkal, és meghatározott időnként még küldtek egymás ellen egységeket is. Nem kellett ezzel a részével foglalkozni az RTS-nek, csak és kizárólag a harccal. Mindenki kapott egy-egy hős karaktert, és velük kellett csatlakozni a seregekhez, és lenyomni az ellenfél bázisát. És aztán ez a mod annyira elképesztően népszerű lett, hogy már elkezdett önálló standalone klónokat is kapni, mint például nyilván ugye a máig legnépszerűbb videójáték a világon,
van a League of Legends. Ahogy elkezdtek jönni a másolatok, mondom úgy standardizálódott az is, hogy mik a műfaj kötelező elemei, és így tudjuk definiálni a MOBA-t. Tehát a MOBA jellemzően olyan felülnézetes, RTS irányítást használó játék, ahol 5 fős csapatok harcolnak egymás ellen egy nagy pályán, aminek jellemzően 3 fő ösvénye van. Az ösvényeket tornyok szegélyezik, és a két végükön ott a két csapat bázisa. Mindkét csapat feladata, hogy lerombolja az ellenfél bázisának közepén álló főépületet, mindeközben ugye folyamatosan jönnek mind a két csapatnak a seregei, és a pályán pedig el van rejtve egy csomó egyéb lény, akik még extra XP-t és aranyat adnak. Erre az XP-re és aranyra van szükség ahhoz, hogy a általad egyetlen irányítható karakter hősödet fejleszd, és a képességeit, a felszerelés és minden tekintetében. De mindegy, értitek, nem kell amúgy túlmagyaráznom, hiszen a LoL a legnépszerűbb játék a világon még mindig, szóval nagyjából mindenki vágja. De a vicces benne mondom, hogy igazából ez szimplán egy RTS, csak kivéve belőle néhány játékelem, hogy gyorsabban beugorhass a harc részébe, de mégis önálló műfajként kezeljük. Az autós játékokat, vagy vezetős játékokat, vagy versenyzős játékokat talán nem kell túlságosan magyarázni, ahol egy járművet irányítasz, és az a célod, hogy egy gyorsasági vagy ügyességi versenyben te legyél az első. Van itt viszont két nagy kategória, amit talán sokan összekevernek, és talán az egyik kategória ismérveit akarják a másikon számon kérni, és ezért csalódnak, szóval ezért tartom érdemesnek beszélni róla, és vegyük külön. Az autós játékokat beszokás sorolni árkád vagy szimulációs kategóriába. Igazából nincs olyan igazán meghúzva a vonal a kettő között, hogy mi a különbség, szóval nagyon egyénfüggő, még így ránézésed döntöd el, de nézzük azért. Az árkád szó ugye nyilván a latinból jön, és a fedett folyosókra utal. Szóval a játéktermekre utal, amik eredetileg amúgy még nem önálló helyiségek voltak, hanem ezeket a gépeket eredetileg bevásárlóközpontok fedett folyosóira rakták ki, ezeket hívták árkádoknak és árkádgépeknek, amik az árkádban elhelyezett játékgépek voltak, aztán amikor beköltöztek ezek a gépek önálló játéktermek vagy önálló épületekbe, még mindig árkádjátékoknak hívták, és már ekkoriban amúgy nagyon népszerűek voltak a mindenféle autós és motoros versenyzős játékok, ezeknek a gépeknek az emlékét őrzi ez az árkád versenyzős kifejezés. Gyakorlatilag a lényege, hogy míg a szimulátorok arra törekszenek, hogy minél valósághűbben leszimulálják azt, hogyan működnek ezek a nagy járművek, tehát milyen fizikai hatások érik, és ennek megfelelően hogyan működik az irányításuk, addig az árkádjátékok szimplán csak a versenyzés érzését akarják átadni, nem feltétlenül realisztikusan. Egy F1 játékot például nagyon úgy kell vezetni, mint egy igazi autót, a fék, a gáz, a kormány mozgása, a váltások. A Need for Speedben meg kb. Van egy külön gomb a driftelés, nem kell feltétlenül megteremtened a megfelelő környezetet. Tehát szimulátorosabb a játék, ha valószerű fizikára akar rámenni, és árkádosabb, ha szimplán csak a menő kocsik vezetési hangulatát akarja átadni, mint ahogy régen az árkád gépeken kb. Csak ilyenre volt lehetőség. Szóval nekem azért fura, amikor mondjuk kritizálják a Need for Speed-et a drift gombja miatt. Figyelj! Ez egy árkádjáték. Azoknak, akik nem akarnak szimulátorral játszani. Sehol sem hirdeti magára, hogy ez egy szimulátor lenne. Aki ilyet keres, az választhat másból. Számon kérni egy árkádjátékon a szimulátor jellegeket, az kb. Olyan, mint egy FPS játékban kiakadni, hogy nem látod a karaktered tarkóját. Igen, hasonlít a TPS-hez, de ez egy másfajta játék. Na de, említettem, hogy mi van a Once Human-nel, szóval beszélni akarok arról a játékról is. Sokan ugye a looter-shooter kategóriába rakják, úgyhogy röviden említsük meg ezt a műfajt. Hogy mi ez? Shooter az oké, azt értjük. De mitől looter? Gyakorlatilag egy nagyon specifikus alműfaj átalakítása, és hogy értsük, ahhoz a Diablo-ról és más loot alapú játékokról is kell beszélnünk. A Diablo fő játékmenete, ugyebár azon kívül, hogy egy fejlődésre épülő szerepjáték, az a felszerelés. Itt a felszerelésed folyamatosan változik, folyton bővül a tárházad, hiszen a szörnyektől és kazamatákból hatalmas mennyiségű felszerelést tudsz zsákmányolni, vagyis lootolni, és ebben folyamatosan random generált típusú és erősségű felszerelést találsz. A Diablo lényege volt, hogy oké, van a kétkezes kard, de annak lehet szinte végtelen kombinációja mindenféle tulajdonsággal, és neked le kellett vadászni a legjobbat. Ezt az RPG-knek az alműfaját először pont a Diabloért felelős csapat veterányai akarták átültetni lövöldözős játékmenetbe a Hellgate Londonnal. Az egész játék alapkoncepciója az volt, hogy nézzük meg a Diablo játékmenetét, csak ahelyett, hogy egy ilyen felülnézetes, kattintgatós irányítást kap, egy TPS-re húzzuk rá. Ekkor még nem hívták így, de igazából ez volt az első loot
looter-shooter, viszont mivel nem lett annyira népszerű a játék, a műfaj még nem vetette meg a lábát. Az első sikeres looter-shooter és az elnevezés megalapítója viszont a Borderlands volt. Megint csak az volt a lényege, hogy bődületes mennyiségű fegyvert találhatsz randomizált tulajdonsággal, és folyton egyre jobb és jobb fegyverek után kutatsz, mindeközben RPG elemeket is kap, de azért a főjátékmenet még mindig egy lövölde. Tehát a két fő szempont a loot és a shoot. Innen jött a looter-shooter. És ugyanúgy, ahogy mondjuk a World of Warcraft is fogta a Diablo játékmenetét és átültette egy MMO-ba, tehát igen, a World of Warcraftban is van egy ilyen looter elem, a looter-shooter variánst is próbálták többen online-ra ültetni. Ilyen volt például a Destiny, ahol fogták a WoW-ból már megismert MMO elemeket, a nyílt világot, a dungeoneket, raideket, lootvadászatot, és szimplán FPS-re cserélték a játékmenetet. Vagy ott van mondjuk a Division, ami megint csak ugyanezt csinálta, csak TPS módban. Tehát a looter-shooterek lényege, hogy a shooting mellett a lootolás a legfontosabb, de nem akármilyen loot. A konkrét, random generált felszerelések, fegyverek, páncélok szerzése a lényeg, mint a Diablo-ban, vagy a WoW-ban, vagy a Borderlands-ben. Ez pedig nem igaz a Once Humanre. A Once Human sokkal közelebb áll a crafting survival játékokhoz, amit ugye annak idején a Minecraft tett népszerűvé. Ezek lényege, hogy a semmivel érkezel egy világba, és a világban található erőforrásokból kell egyre jobb és jobb felszerelést gyártanod magadnak. Ez aztán utána sokféle játékmenettel párosulhat. A Minecraft ugye eredendően valami fantasy-szerű kardozós gameplayt kínál, míg mondjuk az Ark vagy a Forest már egy FPS-re hasonlít jobban. A Once Human pedig egy MMO survival TPS játék, ha úgy veszünk. Igen, MMO, mert egy közös világban játszik sok játékos, akik hatással vannak a világra valamennyire, és azért is, mert átvesz olyan elemeket más MMO-kból, mint a WoW vagy a Destiny, ugye a raidek, dungeonok. Viszont nem a raidek és a dungeonok teszik looter-shooterré a Destiny-t, így a Once Human sem az. De amúgy, számít ez az egész? Tényleg érdekel bárkit, hogy hívjuk a különböző játéktípusokat? Szerintem fontos. Szerintem elsősorban azért kell ezekről beszélnünk, mert azt látom, hogy sokan, akik félreértik a játékműfajokat, félreértik azt is, hogy mit lehetne elvárni attól az adott játéktól, és maguknak okoznak csalódást, mert félreértettek valamit. Így például, aki szimulátor elemeket keres egy árkád versenyzős játékban, mint mondjuk a Need for Speed, vagy aki looter-shooter elemeket keres a Once Humanben, mert páran azt mondták rá. Nem gondolom amúgy, hogy bárki rosszabb lenne azért, mert nem ismeri ezeket a műfajokat, ez szerintem inkább egy ilyen önfejlesztés, tájékozódás dolog, ami nekem személy szerint hobbin, mert én szeretem tisztán látni, érteni a kifejezéseket és az eredetüket, úgyhogy azért gondoltam, hogy megosztom veletek, hát ha ti is kaptok belőle valamit. És persze ez a videó már kezd nagyon hosszúra nyúlni, és meg mindig nem érintettem egy rakás dolgot. Miért vannak például külön JRPG-k, japán RPG-k? Mi a tököm az a Battle Royale, vagy az Extraction Shooter? Vannak kihalt játékműfajok? Na szóval sok kérdés marad, hogyha erre kíváncsiak vagytok és megnéznétek ezekre a választ egy következő részben, akkor írjátok meg kommentben vagy Discord szerveren, találtok hozzá linket a leírásban. Mint mindig most is segít, hogyha lájkoltok, kommenteltek, feliratkoztok és követtek mindenféle egyéb helyen, TikTokon, Instán, Threadsen, mi van még, Twitchen, stb. Várlak titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.